Pontosan. Na végre. Így, kész van. Mit keresel? Te itt nem hallottad Federicót? Nem hallottad? Megmondta, hogy tűnj el. Úgyhogy kérlek, menj el. Szia, Delphi, viszontlátásra, sok szerencsét. Menj innen, arra van a kijárat, jó? Köszönöm. A kórházból telefonáltak. Federicónak balesete volt. Mi? Meghalt. Miket beszélsz? Miről beszélsz? Miről beszélsz, te átkozott boszorkány? Mi a fenéről beszélsz? Hagyd békén! Delfina, gyere vissza, hozzád beszélek, hallod? Nem hallottad, hogy mit mondott? Nem látod, de hát olyanokat mond, hogy... Éppen ezért nyugodj meg! Elegem van belőle, én kidobom, megyek és kidobom. Franco, elég! Franco! Mi van? Mi történt? Mi? Mi van? Ne tréfálj velem, ne, várj. Ugye nem igaz? Ugye csak össze-vissza beszélt, ugye? Hogy Fede meghalt? Nem lehet. Nem. Az nem lehet. Nem, Fede, nem. Hol van a frigó? Most azonnal beszélni fogok veled. Felültetett engem. Fede. Mi történt? Franco, jól vagy? Miért sírtok? Fede. Nem, nagyon óvatosan kell megmondanod neki. Mindenki tudja. Már mindenki tudja. Hogy történt? Édes Istenem! Megmentette a gróf életét. Egy autó el akarta gázolni. Oda rohant és ellökte onnan. Nem lehet igaz. Miért nem ugrottál félre? Ne, kérlek, ne beszélj, Matthias. Ez volt minden, amit tehettem. Próbálj megérteni. Nem, várjatok, nem, ez nem igaz, biztos jól van. Biztos a boszorkány vitte magával, hogy ne lehessen velem, mert nem bírta elviselni a boldogságunkat. Biztos jól van, és